Sziasztok és üdvözlök benneteket újra a csatornámon! Ma egy kedvences videót hoztam nektek, melyben nem csak is kizárólag sminktermékekről fogunk beszélgetni, hanem próbáltam belehúzni, hozni, szúrni pár más random dolgot is. Nem tudom, mennyire fog sikerülni elrugaszkodni a beauty témától, de megpróbálok. És igen, kaptam erre javaslatot Instagramon tőletek, hogy jó lenne pár ilyen random dolgot is belehozni ebbe az egészbe, és szerintem ez egy jó ötlet, úgyhogy ez lesz már nagyjából, remélem, hogy tetszeni fog. Milyen egyébként az új hátterem, nekem tetszik, ez most így az ágyal pont szemben a másik oldal, ugye itt az ablak, függöny, nagyon szép szerintem, nem annyira őszies, inkább nyárias, szerintem ez látszik is rajta, de ugyanakkor szerintem nagyon szép. Na és akkor most ugye csak egy, fény van előttem, a ring light, nincs előtte még a másik kettő is. Ezért picit lehet sötétebb vagyok, de lehet, hogy ez tetszeni fog nektek, nem tudom. Írjátok meg kommentben, vagy jó a fény. Jónak kell lennie a fénynek, de nem tudom. Vegyen világosabbra? Hát se tudom. Az első kedvencem az egy ruházati webáruház, starshiners.hu, és képzeljétek, egy-két hónapja dolgozom már együtt ezzel a céggel, és nagyon jók a tapasztalataim, persze vannak ruháim is tőlük is, meg vagyok velük elégedve, és ezért gondoltam, hogy akkor megosztom a tapasztalataimat veletek is. Ez egy román cég egyébként, mert nagyon-nagyon sok webáruház, sok országban van webáruház, köztük Magyarországon is, ezért könnyen és zökkenőmentesen lehet tőlük rendelni ruhákat. Nagyon sok ruhával rendelkeznek egyébként a webshopon, szinte minden héten új kollekció dobnak ki, és szépek. Szépek a ruhák, és jó minőségűek is a ruhák, úgyhogy ezért ajánlom én ezt nektek, ezt a webáruházat. Egyébként van egy érdekes kis sztorim is velük kapcsolatban, vagy hát nem is velük kapcsolatban, de így ezzel a dolgokkal kapcsolatban. Lehet emlékeztek rá, Instagramra posztoltam egy képet, meg bumerángot is azt hiszem, egy narancssárga felsővel. Magamnak rendeltem, mert ugye én választhattam a ruhák közül, hogy melyiket szeretném magamnak, és valamiért én ezt a narancssárga felsőt megrendeltem, pedig igazából a színe egyáltalán nem tetszik, mert nem vagyok narancssárgás egyáltalán. Megjött a felső, és így tudjátok, ilyen, nem tetszett így annyira, de a színe, mert a fazon az nagyon tetszik, de a színe az úgy annyira nem, és hogy úristen, most akkor ezt hogy fogom majd felverni, hogy fogok vele fényképet készíteni, ez nem az én stílusom, de valamiért így magamra erőltettem a dolgot, és mondtam magamnak, hogy na próbáljuk ki, lehet, hogy ki tudja milyen lesz, lehet, hogy képen jól fog mutatni, bármi. Annyira durván pozitív volt a visszajelzés tőletek, úgy Instagramon, mint Facebookon, tényleg nagyon sok üzenetet kaptam, hogy mennyire jól áll nekem ez a szín, meg mennyire jó ez a felső, hogy végül is nagyon örülök, hogy ezt választottam az oldalról, és nem mást. Itt van egyébként mellettem, erről a felsőről van szó, ilyen kis laza, szabású, tényleg a színe az nagyon érdekes, és amúgy nem az én színem, de valamiért mégis jó, és tetszik, és örülök, hogy itt van. És ezen kívül még van pár ruhadarabom tőlük, és mindegyikkel meg vagyok elégedve, és mindegyik jó rám, tényleg jók rám a ruhák, úgyhogy gondoltam ezért megosztom veletek ezeket a tapasztalataimat, hogyha van kedvetek, akkor nézzetek fel az oldalra, starshiners.hu, tuti találtok olyat, ami tetszeni fog, mert tényleg nagyon-nagyon nagy a kínálat, és szép. Következő kedvenc egy körömlak, az a körömlak, amit most láthatok a körmeimen is egyébként. Szerintem nagyon-nagyon szép ez a szín. Nem tudom, különlegesnek számít, nem tudom, hogy láttatok-e már hasonlót a boltokban. Én ezt kaptam egyébként az Essence-től, és nagyon-nagyon tetszik. Egyébként egy matt körömlakról van szó, ami nem annyira az én esetem, tehát én tettem rá egy fedőréteget, egy tudjátok, normális fedőréteget, ezért csillog úgymond, vagy hát fényes. Viszont alapvetően ez egy soft, matte hatású körömlak. Ez az Essence Hip Curls Blue Jeans Wear Nail Polish Don't Be Shy 04-es árnyalatban, és nem tudom, csak így random ugye felkentem a körmeimre, és gondoltam, hogy akkor ezt is megosztom veletek. Pedig hát ez beauty! Na mindegy! Következő kedvenceim ezek a zárás parfümök. Nem hiszem, hogy eddig volt róla szó bárhol is, vagy beszéltem róla nektek, de igazából már pár hónapja szereztem be az első zárás parfümömet, és egyszerűen nagyon-nagyon szeretem őket. Azt hozzá kell tennem, hogy ezek nem annyira tartós illatok, tehát nem kell azt várni tőlük, hogy a nap végére is ott legyenek, mert nem lesznek ott a bőrünkön, mármint nem lesz ott az illat a bőrünkön, de alapvetően jók az illatok nagyon, és egy ilyen
frissebb, könnyebb, parfümnek szerintem ezek tökéletesek lehetnek, és nekem három színben, árnyalatban már meg vagyok boldogva, három illatban van meg ez az árás parfüm, az egyik a Dandelion, Femme és Joyful Tuberose. Ez a három, ezt vettem saját magamnak, ez egy olyan édes kis nyárias illat, ezt a kettőt pedig ajándékba kaptam szülinapomra mindkettőt, és mindkettőt nagyon-nagyon-nagyon szeretem. Tényleg nagyon-nagyon jó illatok, imádom őket, és mondom, hogy ha egy ilyen olcsóbb alternatívát kerestek, mondjuk egy ilyen kiegészítő parfümnek, akkor ezek tökéletesek, mert még egyszer mondom, nem annyira tartósak, de az illatok nagyon jó, és szerintem az áruk is kifejezetten jó. Következő kedvencem egy testápoló lesz, egy ilyen kisebb kiszerelésben kaptam én meg a The Body Shop Magyarország csapatától, de egyszerűen annyira szeretem, amióta megkaptam, folyamatosan ezt használom, és egyszerűen imádom az illata, leírhatatlan, esküszöm, olyan, mint egy parfüm, cseng a telefonom. Ez egy pillanat. Igen? Aha. Puszi! Tehát a testápolóról beszéltünk, isteni az illata, olyan, mintha tényleg beparfümöznénk a testünket, és ugyanakkor ugye hidratál. Ez a Japanese Camellia Velvet Moisturize Moisture Body Cream. Spa of the World. Ajánlom mindenkinek. A következő az egy hajvégápoló szérum, a Helia D-től. Száraz, töredezett hajvégekre. Ezt is kaptam egyébként, szerintem egy Rossmanos csomagban volt benne. És megmondom őszintén, valamiért nem fűztem hozzá nagy reményeket, nem tudom, hogy miért. Alapvetően a haj olajakat nem annyira szeretem, vagy szerettem eddig, mert egyszerűen akármennyire picikek is cseppecskét raktam volna rá a hajam végére, egyszerűen mikor megszárítottam, akkor éreztem, hogy olaj van rajta, vagy olajat raktam rá, mert úgy összeállt a hajam, vagy nem tudom, ragacsos volt picit, nem tudom annyira elmagyarázni, szintén tudjátok, amiről beszélek, hogyha használtatok már ilyesmit, és egyszerűen ez az az olaj, ami nagyon jól táplálja a hajamat, érzem, hogy puhább tőle a hajvégem, viszont ugyanakkor egyáltalán nem lesz tőle ragacsos, nem állnak össze úgy a tincsek. Úgyhogy én ezt ajánlom nektek, szerintem szuper termék, látjátok, hogy egyébként már elég rég használom, és csak ennyi fogyott el belőle, tehát szerintem hosszú ideig jó, ugye nem kell belőle sok egyértelműen, és ezt minden egyes hajmosás alkalmával bevetem. A következő kedvenc az egy matt rúzs, amit most is láthatok az ajkaimon. Inez mutatta meg nekem ezt a márkát, én nem is hallottam még róluk eddig, a Mellow Cosmetics egyébként, ez a Matte Liquid Lip Paint, és ennek az árnyalata Tehran. Így van. Nagyon-nagyon-nagyon jól szárad meg az ajkakon, tényleg látjátok, hogy szép, egyenletes a színe, és egyáltalán nem ragad, ami számomra nagyon-nagyon fontos, mert én, ha ragadnak az ajkaim, egyszerűen nem bírom elviselni magamon a matt rúst, idegesít, le kell szedjem, és felkenek egy ajakbarzsamot, de ez az, ami nem ragad egyáltalán, nem érzem, hogy ott van a számon, tökéletes, a szín is nagyon szép, úgyhogy én ezt ajánlom nektek, és nem volt drága sem egyáltalán ez a termék, úgyhogy Mellow Cosmetics Matte Liquid Lip Paint. Így néz ki. Még hoztam nektek két hajápolási terméket, amiket mostanában nagyon-nagyon szerettem és nagyon sokat használtam. Ez a The Body Shop banános sampon és balzsam. Ez a balzsam is már annyi van benne, azért van így fejjel lefelé tartva, és a sampont pedig elhasználtam teljes mértékben. Annyira nagyon-nagyon szerettem ezt a kombinációt így együtt. Lehet, hogy az illata is nagyon sokat tett ahhoz, hogy szeressem ennyire, mert tényleg olyan, mintha friss banánt kennék a fejemre. Hajamra. Nagyon-nagyon jó volt az illata, amit egyébként napokig éreztem a hajamon, de ugyanakkor nagyon jól megtisztította, és puha lett, de nem lett nagyon puha, mert én azt nem szeretem, nem lett az olajos, zsíros hatású. Hát nem tudom, egyszerűen nagyon jó ez a kombó. Ugye mi is, for normal to dry hair, tehát száraz, normális száraz hajra, és The Body Shop Banana, hát szerintem megtaláljátok, hogyha elmentek egy Body Shop üzletbe, úgyhogy én ezt nagyon szeretem az elmúlt időszakban, és nem sokára be akarok még szerezni belőlük egy párat, mert nagyon hamar elfogyott. Következő dolog, amiről beszélni szeretnétek egy pár szót, az egy TV műsor, amit nagyon-nagyon szeretünk Dáviddal, és egy random dolog,
dicsérjetek meg. És tényleg egyfolytában vadásztuk ezt a műsort, mert egyébként nem néztem meg, hogy pontosan mikortól kezdődik, de valahogy mindig elkapjuk a tévében is, és ezzel töltjük délutánjainkat is, akár a Travel-en megy egyébként, a Travel Channel, igen, azt hiszem pontosan ez a neve, mindegy, Travel Channel és az International House Hunters, az a címe a műsornak, igazából arról van szó, hogy minden adásban ugye emberek lakásokat keres, elköltöznek egyik helyről a másikra. Igazából ez szokott lenni a sztori, hogy tudom én, Amerikából elmennek Spanyolországba, vagy Franciaországba, Párizsba, és lakást keresnek maguknak, és általában három opciójuk van, és azok közül lehet választani, és végül beköltöznek ugye az egyikbe. És nem tudom, így annyira izgalmas, mert ugyanakkor így jó látni a különféle kultúrákat is, mert abból is kapunk egy picit a műsorban, tehát mit tudom én, Párizsba, ha költözik az emberünk, a főszereplőnk, akkor Párizsról is mutatnak ugye képsorozatokat, meg beszélnek picit ugye a kultúráról, stb. És igazából rájöttünk arra, hogy például Párizsban nagyon-nagyon drágák a lakások, de nem költözhetünk, mert egyszerűen eszméletlenül sokba kerül egy szobás apartman is akár. Na mindegy, a lényeg az, hogy nagyon-nagyon szeretjük nézni, imádjuk felfedezni a lakásokat, házakat, tippelünk, hogy na, akkor most melyiket fogja választani, akkor rosszul vagyunk, hogy úristen ezt a lakást választott, a legrosszabbat a három közül, tehát nem tudom, mi nekünk ez egy nagyon jó kis programunk, általában hétvégén, úgyhogy gondoltam, hogy erről beszélek picit nektek, úgyhogy International House Hunters. Következő kedvencek, bár nem mondhatom őket kedvenceknek feltétlenül, mert nem használom őket nagyon-nagyon rég, hogy úgy nem tudom, részletesen tudjak róluk beszélni, de tuti, hogy jó termékek, és tuti, hogy szeretem őket most, és szerintem szeretni is fogom őket. Az egyiket nem is használtam egyébként, de már tudom, hogy nagyon-nagyon jó. Ezért bele akartam ebbe a videóba hozni ezeket is. És ezek nem mások, mint a Zoella termékek. Insta, nem sztoriban, hanem Insta posztban már volt róluk szó. Hát igen, követtem Zoellát, mint szerintem a fél világ követi Zoellát, úgyhogy igen, megtetszettek a termékei, abszolút tetszik a stílusa, tetszenek a termékek úgy, ahogy vannak, a csomagolás is, és vásároltam egy kisebb pakkot tőle, a Feel Unique oldalról egyébként, és nagyon könnyen és nagyon problémamentesen ment az egész, hamar itt volt egyébként. Pár terméket ma odaadtam Ineznek ajándékba, mert ő is tudom, hogy szereti őket, vagy szeretett volna magának ilyesmiket vásárolni, de maradt nálam három termék, amiről gyorsan beszélnék nektek pár szót. Az első az egy body pudding, ami így néz ki. Az illata az nem annyira az én legnagyobb kedvenc illattípusom, mert egy friss illatról van szó, és tudtam, hogy friss lesz, mert beszélt már róluk, de tetszik, szeretem, de nem édes, hanem friss, azért ezt tudni kell, és kifejezetten jó, hogy vannak benne ilyen pici kis pink valamik, amik szétpattannak, amikor bekenjük a testünket a testápolóval. Egyszerűen szép a csomagolása, tetszik az illata, hidratál, vannak benne nagyon jó kis cuccok, amik tényleg jók a bőrnek, úgyhogy én ezt szeretem, és tényleg használtam már többször is, úgyhogy ez szupi. Amit még rendeltem és magamnak tartottam, az ez a Body Fondant Shimmer Balm, tehát ez egy ilyen picit csillogó test highlighter, mondjuk inkább úgy. A csomagolása lehet jobban tetszik, mint mondjuk a funkciója, mert most olyan nagy különbséget nem csinál feltétlenül, vagy hogy mondjam, de részleteiben szerintem nagyon jól észrevehető a termék. Tehát én a karomra szoktam, a vállamra most pont nem alkalmaztam, de mindegy. A vállamra, nyakamra, karomra, ilyen helyekre szoktam ezt felvinni. Igazából így néz ki, van benne egy ilyen nagyon-nagyon cuki kis pamacska, és ez a cucc, ami elég sötétnek tűnik így kamerán, meg amúgy élőben is, de igazából, amikor felviszed a bőrre, akkor majdhogy nem átlátszó az illata, az égetett cukor. Isteni! Értitek? Isteni az illata is. Vannak benne ugye ilyen pici kis csillámok, amik így szabad szemmel nem is igazán láthatók, de amikor fent van a bőrön is mondjuk megcsillan, vagy rávilágít, vagy rásüt a nap, akkor gyönyörűséges tényleg ez a termék. Úgyhogy ezt is nagyon szeretem, én használom. Illetve ezt még nem próbáltam ki, mert még nem fürödtem kádban azóta, de az illatát azt leírhatatlanul jó, és nagyon-nagyon az én stílusom. A csomagolása pedig, nem tudom, látjátok-e, de egyszerűen álom, tehát kb. Ha egy kupac, tudjátok, mi lenne benne, akkor is megvettem volna, csak a csomagolása miatt. Egy újabb beauty kedvenc, hopszi, ez a NYX
Epic Ink Liner, így néz ki, erről már beszéltem nektek a Necessaires videómban egyébként, de muszáj voltam most ezt ide is belerakni, mert egyszerűen amióta megvan ez a termék, azóta kb. Minden nap húzok magamnak tusvonalat. Addig nem, tényleg, mert nem volt meg, úgy látszik, a megfelelő eszköz hozzá, de ezzel nagyon egyszerűen, gyorsan és nagyon-nagyon jól tudom meghúzni a tusvonalamat, úgyhogy ha ilyesmit kerestek, ez egy ilyen filces cucc, akkor ajánlom figyelmetekbe ezt, mert tényleg nagyon-nagyon-nagyon jó. Na és akkor jöjjenek az utolsó kedvencek, torták. Kettőféle tortát hoztam nektek. Anyának volt a születésnapja tegnap, és három tortánk is volt a házban, egy dobos, illetve ez a kettő. A dobost azt szeretem, de nem feltétlenül a kedvencem, viszont ezt a kettőt nagyon-nagyon szeretem, és mondtam, hogy akkor most ezt is bemutatom nektek. Legyen elég random, jó? És erről a kettő tortáról van a szó. Ez egy tiramisu torta banánnal benne, ez pedig egy málnás piskótás torta. Mind a kettő isteni finom tényleg, és megpróbálom megszerezni a receptet, mert anélkül akkor igazából tártalan ez az egész. Ennek tudja, hogy megvan a receptje, mert Dávid anyukája csinálta, és tőle el tudom kérni, nagyon-nagyon finom, köszönjük szépen utólag is. Ez pedig egy néni csinálta nekünk, és nem tudom, hogyha a recept nem titkos, vagy bármi. Igazából szerintem mind a kettő egyszerű. Ez szerintem egy sima piskóta, ugye hát az biztos, hogy egy sima piskóta. Van rajta aztán egy réteg főzött vaníliakrém. Aztán jön a málna, és tetejére pedig a... mi ez? Tojásfehérje felverve, tehát fehérje hab végül is. És ez pedig tiramisu, de van benne szerintem tejszínhab is, banán, és akkor van benne baba piskóta, de rendes piskóta is. Na mindegy. Ennek megvan a receptje, ennek megpróbálom megszerezni, ha nem lesz meg, akkor meg nem tudom. Elmondtam nagyjából. Rendben, ennyi lett volna már ez a kedvences videó, remélem, hogy tetszett nektek. Írjátok meg kommentben, mi az, ami megtetszett, vagy mi az, amit kipróbálnátok, vagy mi az, amit már kipróbáltatok ezek közül. Úgyhogy igen, várom a kommenteket. Legyen nagyon-nagyon szép napotok, és van egy kis cucca számon. Legyen nagyon-nagyon szép napotok, köszönöm szépen a figyelmet, mint van prezentáció után. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!